A térelemekből igen pontosan kialakított felvonóaknát az építővállalat megfelelően kiképezve és beállványozva adja át a liftszerelést végző vállalat dolgozóinak. Az épület és a felvonó közötti kapcsolatok pontossága döntő jelentőségű. Ez vonatkozik többek között az ajtók vaktokjainak a tűrési határok között való behelyezhetőségére. A vaktokot hegesztéssel rögzítik. A térelembe a gyártás folyamán elhelyezett T-sínekhez vagy síklemezekhez csatlakoztathatók a vezetősínek tartógyámjai, így ezek ugyancsak pontosan és gyorsan beszerelhetők. A tetőfelépítményben helyezkednek el az épület típusától függően változó kialakítású liftgépházak. A Ganz Schindler típusú, legújabban alkalmazott felvonók igen korszerűek, kis helyigényűek, vezérlésük tranzisztorizált. A gép rezgését és zaját gumituskók csillapítják a motorházban, rugók az aknában. A vezetősínek beállítása és a járószék összeszerelése után kerül sor a hívó-vezérlő rendszer fölszerelésére, működésének beszabályozására. Középmagas épületekben lépcsőházanként egy darab 4 személyes, csak személyszállításra alkalmas felvonót kell beszerelni. Magas házakban általában az egy darab 4 személyes felvonón kívül további egy darab 6 személyes bútorszállításra is alkalmas felvonót kell építeni. A 6 személyes felvonó aknája is térelemes kivitelű, ezért szerelése lényegében megegyezik a 4 személyesével. A 6 személyes járószék osztható terű. Bútorszállítás esetén mozdítható fallal alapterülete megnövelhető. A Ganz Schindler felvonók világszínvonalat képviselnek. Panelos épületekbe való beszerelésük nem csak az építő és a liftszerelő vállalat munkáit könnyítik és egyszerűsítik, ható és biztonságos üzemelésükkel a panelos épületek értékét is növelik, egyben a lakók kényelmét is szolgálják.